Köszönöm, hogy hazahozott Favelt. Óra sem érdemes, Dani, hisz mindig is szívesen jövök Manderlébe. Mit gondol? Most mi lesz? Ki tudja. A tiszteletre méltó Maximról az esküdtcég nem fogja kimondani, hogy gyilkos. Ha csak valami egyértelmű bizonyíték rá nem kényszerít őket. És most menjen el. Nem lenne jó, ha itt találnák. Nem, Dani, maradok. Valami nagyon fontosat kell megbeszélnem Mr. De Winterrel. Ahogy gondolja, Favel. Én figyelmeztettem. Hé, Frick! Hozzon egy viszkit. Tisztelt van? Vel! Robert, Ki engedte be ide magát? Látom, mert egészen kipihente a kis rosszul létét, Mrs. De Winter. A férjem mindjárt itthon lesz. Az nagyon jó, mert egy fontos megbeszélni való van vele. mit akar? Hogy mit akarok? Ami kell, csak egy ház. De nem is kastély, csak egy villa. A ház elé egy kábrió. És egy egész pince földklikó. Mert én akár a többi marha, a munka révén vártam volna pénzt. De mára megtanultam már, ezerszer jobban jár, beton. Az üdvös arany szabály. Nem szól számső a bankszámlán, képes kezecskén. E titkos láncban a tinkosság, a tisztvételten szívkodták, a csendjék jár fizetség. Londonban önnek kéne bennem, Vizsgálva vár a fás, meg a fa, ahol is szórod majd a fény, s mikor a készlet véget ér, akkor folyol innen majd. Nem szól számsúly a bankszámlán, pedig képes ecskén. Ez titkos láncban a titkosság, pedig szépen a csendén jár fizetség. No persze, ön lakhatója bártyát, eltartja ön, de fényes ház. Elérhet, bátra hátra dőlhet, de ha nála baj van, önnek is nagy gáz. Nem szól társú a bankszámlán, pedig képes kezecskén. Ez titkos láncban a titkosság, a csendén jár fizetség. Szóltál, stél a bankszámlán, pedig képes kezecskén. De titkos láncban a titkosság, egy jó házban ezt szokták, és teljes lesz majd így az egység. Max, jó, hogy jössz. A te egészséged, Jason. Kifelé! Nagy szükséged lesz rá. Egy kicsit több együttérzést Max végtére is. Rebecca volt a kedvenc unokahúgom is, amit ma hallottam. Azt igazán nem könnyű megemészteni. Lyukakat ütöttek belülről a hajótesten. Ki tehet vajon ilyet? Térjen a lényegre. Nekem bizonyítékaim vannak, hogy nem öngyilkosság történt. Ha bizonyítékai vannak, azt juttass el a hatóságnak. Igen, ezt kellene tennem. Csak hogy ebben az esetben egy bizonyos Maxim De Winter börtönbe kerül és felakasztják. Szegény pici felesége pedig itthon marad özvegyen. Ezt igazán nem van jó szívemre? Egyességet ajánlok. Én megtartom a bizonyítékaimat, de pedig fizetsz nekem. Értesz, ugye?
Értem. Tökéletesen értem. De szerencsére Julian ezredes elkísért. Friss, kérem, szóljon Julian ezredesnek. Ezredes? Jó estét! Abszint? Mrs. De Winter, remélem már jobban van. Ezredes úr. Ezredes? Ez itt Jack Farrell, elhunyt feleségem unokabátyja. Valamit közölni szeretne önnel a halállal kapcsolatban. Parancsoljon. Farrell. Jó, akkor beszéljünk nyíltan. Max jól tudja, hogy mi volt Rebecca és köztem. Szeretők voltunk. Ezt a levelet kevéssel azelőtt küldte nekem, mielőtt a csónakjára indult, és állítólag megölte magát. Sajnos túl későn kaptam meg. Most jöttem meg Londonból, kimegyek a csónakházba. Ott várlak. Mindegy milyen későn, de feltétlenül gyere. Valami nagyon fontosat kell mondanom neked. Rebecca. Tessék, írjál levelet az a nő, aki öngyilkos akar lenni? Tudja, mit akart önnel közölni Rebecca De Winter? Én csak azt tudom, hogy Rebecca nem lehetett öngyilkos. Semmi oka nem volt rá. Vagyis meggyilkolták. A gyilkossághoz pedig indíték kell, például egy féltékenysége. Ha tudni akarja, ki a gyilkos, megmondom én magának. Ott áll fönn azzal az átkozottul arrogáns képével. Ön nagyon súlyos vádakat fogalmaz meg, Mr. Farrell. Van esetleg bizonyítéka is arra, amit mond? Minek? Nem elég az elsüllyesztett hajó? Nem. Bizonyíték nélkül egyszerű válaszkodás mindaz, amit mond. Van esetleg egy tanú, aki alá tudja támasztani az állítását? Na várjon csak. Pavel Modé